Szeretettel köszöntünk mindenkit, én Balázs vagyok, itt van Attila mellettem. Én Anglia szívéből, a University of Warwickból jelentkezünk. A magyar csapat, a magyar nagypályás foci csapat most készül a 2020 második meccsére, és nagyon izgatottak vagyunk. Attila, néhány szóban, hogyha össze tudnád foglalni a magyar foci csapatnak és a Hungarian Society-nek a működését ilyen sporttérileg, akkor azt megköszönném. Hát ugye az egész szerintem a második évben kezdődött az egyetemnek, amikor észrevettük, hogy először egy ilyen kis pályás csapatra bőven van elég játékos, aki ugye a Society-n, ilyen, nem is tudom, klubon belül ugye érdeklődne a futball iránt, és akkor elkezdtünk kis pályás csapatot szervezni. Ez először egy kicsit nehézkesen ment, ugye nem annyira jöttek az eredmények. Aztán utána a tavalyi tanévben ugye nagyon jól összejöttek a dolgok, nekünk bejutottunk az ilyen bajnokligának megfelelő play-offba az egyetemi bajnokságon belül a kispályás csapattal, és idén meg ugye sok első éves diák volt, aki érdeklődött a futball iránt, ezt előre tudtuk. Hányan vannak nagyjából a magyar csapatban most? Olyan azt mondom, olyan 18-20. Tehát akkor kijön rendes csapat minden héten. Milyen gyakran vannak meccseitek? Ugye hetente vannak meccsek, most ezen a héten 2 meccs is van, hiszen volt egy elmaradt meccs még a múlt harmadévből. Általában minden szombaton játszunk, és minden meccsen egy olyan 14-18 közötti játékosunk van, azt mondanám. És ez azt jelenti, hogy akkor itt a warwicki magyar közösség is elég nagy számban van jelen. Tehát hány magyar van nagyjából itt az egyetemen? Jó sokan vannak, nem? Igen, elég sokan vannak, 100-120-ra. És tehát akkor ez 2 éve kezdődött nagyjából, annak még szerencsére én is a része voltam. És akkor most, ha jól tudom, te vagy a Sports Officer a Hungarian Society-ben, ez miből áll nagyjából, miket kell neked még itt a focin kívül szervezned? Hát őszintén szóval elsősorban ugye a foci miatt vettem fel ezt a szerepkört, hiszen szerettem volna az egész Society-nek szervezni kispályás és nagypályás foci eseményt és baráti focikat is. Emellett szervezünk akár röplabda eseményt, és egyébként akármilyen sportesemény felmerül, és van rá érdeklődés, akkor megpróbálom az embereket összegyűjteni, és... Ez nagyon-nagyon jól hangzik, és akkor tehát van ez a nagypályás foci csapat, és van egy kispályás foci csapat is. A kispályás foci csapat úgy hallottam, hogy most a liga tetején van, tehát az első pozíciót foglalja el. Ez kifejezetten egy jó eredmény, ha azt mondjuk. Milyen játékstílust képvisel a magyar csapat, mind nagypályán, mind kispályának? Ez a kemény, balbunkós játékstílus, vagy a tiki-taka, melyik ami inkább nekünk? Hát én azt mondanám, hogy a tökéletes ilyen keverék, ilyen golden mean a kettő között, ugye, ha filozofálni akarunk. Tehát megvan ez a spanyolos, ilyen kis finom, passzos játék, igen, ez, hogy már még nála sincs a labda, és sőt, ilyen 30 méterre van tőle a labda, de már előre tudod, hogy mit fogsz 5 perccel később csinálni. Tehát ugye így játszunk általában. De azért megvannak olyan embereink is, mint te, akik ha kell, akkor ketté törj az ellenfelet, aztán megsüti a totál lisztéget. És még egy pár szóban, hogyha a mai meccset most ki is az ellenfél? Ez a patinás Queen's Park Strangers. Queen's Park Strangers, ugye ezt hamisítják az angol másodosztályban, tehát igen. Van egy Queen's Park Rangers nevű csapat, de ez az igaz, akivel most játszunk. És mit kell tudni róluk, mit vársz a mai meccsről, mi lesz az elképzelés? Hát ugye én elsősorban a menedzser vagyok, a kapitány, aki a meccsnapokon szervezi a csapatot, Pontvári Tamás úr. Pontvári Tamás, több cikket is lehoztak már róla egyébként, hogy az új Manchester United edzőként emlegeti, de hát ezt majd... Igen, hát nem akarja elfogadni, inkább a Real Madridról vált Tehát ő most azt mondta, hogy akár egy Rombusz rendszerrel flörtölget a meccsre a középpályán. Az biztos, hogy 4 védő lesz, hiszen ugye mindenki most jött vissza karácsony után, mert azért még a beigli a gyomrunkban van, és nem tudunk annyit futni hátul. Tehát a pálinka, hát az persze, az meg a fejükben van. Tehát az minden meccs előtt mindenkinek meg kell inni a saját felesét, hogy jól menjenek a szabadrugások, gólra. Abszolút. Tehát igen, hát ez egy ilyen harcos mérkőzés lesz, van egy-két sérültünk, van egy-két új játékos, aki hát régi új játékos, néha játszik, de nem annyira sokat általában inkább.
Szóval, de mindenkinek megvan a lehetőség. 3 pontra a megyünk. potenciál megvan, 3 pont, ez a minimum elvárás, inkább azt mondom 3,5, ja, ilyen, nem tudom, pia négyzeten, ja, szóval ez a cél, igen. A lényeg az, hogy valószínűleg én fogadom a játékstílusukat, akkor a győzelembe játszom. A győzelembe játszom. Köszönöm szépen, hát ha minden igaz, akkor az edzőurat is mindjárt lencse végre kapjuk, úgyhogy köszönöm szépen ezt az interjút neked, és akkor sok sikert ez a meccshez. Köszönöm, remélem, hogy nem kapunk gólt róla. Hát ha minden igaz, akkor itt áll mellettem a Hungarian Society nagypályás csapatának a csapatkapitánya, valamint edzője, Hontvári Tamás. Nagyon örülök, hogy elfogadtad a meghívásunkat az interjúra. Én köszönöm a meghívást, megtiszteltetést. Hogy érezted a szezon első felét, hogy ment a csapatnak a játék? Hát elsősorban azt hiszem, azt meg kell említeni, hogy ez mindenképpen egy ilyen közösségi jellegű csapat, tehát nem eredménycentrikus, nem versenycentrikus, bár vannak, akik inkább eredményorientáltabbak, de az első... Lehet így is mondani, de az első pár hónap azt hiszem arról szólt, hogy itt egy viszonylag összetartott közösséget hozzunk létre, egy ilyen 15-16 fős mag szintű csoporttal, amiknek az alapját nyilván a magyarok adják, és akkor vannak még nemzetköziek emellett. Tehát már azt akarod mondani, hogy már idegen légiósokat is alkalmazunk itt. Így van. És így van. És a honosítási folyamat egyértelműen már működőképes. Azt szeretném mondani, hogy végül is az első hónapban szerintem az eredmény tekintetben, hogy egy közösséget létrehozzunk, mindenképpen sikeres volt. Ugyanúgy visszajöttek a srácok januárban, ugyanolyan lelkesedéssel. Na most azt szeretnénk, tavaly, ez az elmúlt őszi szezonban volt egy győzelmünk, most azt szeretnénk, hogy ez további eredményekkel, győzelmekkel párosuljon a pályán, úgyhogy ma is úgy megyünk majd ki a pályára, hogy mindenképpen győzzünk. Csak a 3 pont. Attila az előbb azt mondta, hogy akár a 3,5 pont is a szemünk előtt lebeghet. Mit gondolsz, hogy milyen felállás az, ami a mai meccs, a Queen's Park Strangers ellen a megfelelő lehet, és ami a 3,5 pontot meghozhatja? Hát mindenképpen azt szeretném mondani, hogy egy régi kínai bölcselő is mondta, a győztes csapaton ne változtassál, úgyhogy maradunk a szerdán bevett 4-4-2-es győztes csapatformációnál, hátul egy erős, szolid védelem, Balázs rendkívüli kiváló teljesítményével az élen, és akkor középpályán én leszek, és akkor majd én fogom irányítani azt a 4-est, ami ott középen koordinálja a játékot, elő pedig Attilától várjuk a gólokat, illetve jó barátjától, Morgantől. Aki már félig magyar. Reméljük, hogy is lesz. Hát gratulálok a szerdai gólodhoz, hát a kapus hát egyszerűen nem tudta, hogy mi történik ott éppen, nem tudta, hogy hol van. Hát az jó volt a szél, maradjunk. Jó, kis erőt vihettél volna, de jó volt egyébként. Hát minden esetre akkor nagyon sok sikert a mai meccshez és a szezon további részéhez is. Hát nagyon köszönöm szépen. És hajrá magyarok! Hajrá magyarok! Attila, menjél! Halló! Halló, szabály! Abból inkább szabad. Cominci, fai quello che non fai con me, avrà parte scherzi, no? Tanto devi scrivere, devo provare. Ma così... Lövő ház utca! Gyorsan! Összes védőnket be! Védd meg! Kapust én néztegetsz, Itt áll mellettem Tamás, az egyetlen gólszerzőnk, 1-1 lett a meccs vége, mit gondolsz? Úgy gondolom, hogy ez egy igazságos eredmény, a döntetlen Természetesen a játékképét. Ennek ellenére nagyon büszke vagyok a srácokra, mert végig tartottuk a formációt, a taktikát, amit megbeszéltünk. Hát tényleg ezen nem lehet csinálni. A labda gömbölyű, bármi megtörténhet a futballban, ahogy Coelho is mondta. Természetesen Tamás a meccs elején megemlítette nekünk, hogy a széllel vigyázni kell nagyon, mert neki kivételesen erős szél volt itt Anglia közepén. Úgy gondolom, hogy a szél az mind a két gólban erősen szerepet játszott. Mi is köszönjük, hogy betámogatta azt a szabadrugást. Szerintem egy kis erőt vihettél volna. Hát még azt lehet, de igazából picit jobban, de... Igazából nem ezen múlt a mérkőzés, hanem végül is azon, hogy mind a két csapat küzdött, mind a két csapat ugyanúgy akarta a győzelmet. Ez majd döntetlenre volt elég, de ettől függetlenül a héten 4 pontot szereztünk,
és a csapatra nagyon büszke vagyok, hogy helytálltak, játszanak a fiúk ebben a hidegben, ebben a szélben, és a közösség épül, úgyhogy csak itt Így van, úgy hallottam, hogy a hét elején elküldted őket edzeni, meg futni egyet. Hogy reagáltak erre? Mert hát ugye nem nincsenek hozzászokva a hétközi edzésekhez a fiúk. Hát elég rosszul, de hát kell ez a mentális teher, el kell viselni a hétről hétre a meccsekkel járó nehéz erőpróbákat. Erőléti problémáink sajnos karácsony után minden csapatnál hasonlóan nálunk is vannak, de ezért ajánlottam a heti futást. Hát hozzá kell szokni a fiúknak, mert hát ez azért ez egy kemény félprofi liga, majdnem, hogy azt mondhatjuk. Úgyhogy, de hát nem volt gond a hozzáállással, az erőléttel, sok volt a cserénk, nehéz volt cserélni, nehéz volt beállítani a játékosokat, mert egy kiélezett küzdelem volt, de mindenki nagyon jól szállt be, úgyhogy mindenkinek gratuláció. Gratulálok az 1 ponthoz, következő héten folytatjuk. Köszönöm szépen! 1-1, nem sikerült 3 pontot megszerezni, itt áll mellettem az Atom hátvéd, Gábor, mit gondolsz a mérkőzésről? Hát ez egy nyerhető mérkőzés volt alapvetően, meg kell mondjam, szerintem az egyik legkomolyabb csatársorral találkoztunk eddig, ezek tudtak futni és nem csak rugdosni. De hát ugye viszonylag jól neutralizáltuk őket az első fél időben, elsősorban belépőkkel és reménykedéssel, utána itt kevesebb kedvük volt gyakran odajönni. Ehhez közrejátszott az is, hogy a bíró a mi játékosunk volt. Csak szigorúan a megyéig, de hát... Tök jó, szerintem jól tartottuk magunkat, és a végén az utolsó egy belépős így lecsúsz, tehát így nem talál a labdát az a gyerek, szerintem soha többet. És ebből 89-ben talál egy gólt, hát ez egyből Izé mondta, hogy megkereste a Real utána minden esetben azt el kell mondanunk, hogy az első fél időt azt kell mondjam, hogy uraltuk. Sajnos az még egyelőre góltalan maradt, majd utána Tamás, akit majd a következő pár percben szintén minden esetre lencse vérkapunk, ő is el fogja mondani, mit gondol erről. Megszerezte a vezetést egy szabadrugásból, majd utána tényleg, ahogy Gábor említette, a 93. percben egy ilyen gólapos lövéssel. Sajnos a végét, szerencsére. Hogy érezted a teljesítményedet? Azt mondom, viszonylag jó volt, a hét második meccse volt már ez nekem, ugye, hogy sokunknak, amúgy egész sokunknak, megint karácsonyos dolog, tehát azért itt még a... Nem volt meg a kondi, értem. Meg után látszik, nyeret is ettem, úgyhogy ez egy komoly erőnyt megadott. Szerintem a belépők helyben voltak, nem is futósult utána annyira a szélső, úgyhogy végül is azt mondom, a jobb munkót azt hoztam, a jobb munkót. Kiharcoltál faltokat, nem mentek el. Ja, még rólam kaptunk, ezért szabadot. Így van, tökéletesen. Minden esetre a következő meccshez sok sikert kívánok, remélhetőleg a jobb szélen is bevethető lesz, és egy puskás egy ragasztó. újabbat. Köszönöm szépen. Tomikán. Jó.